Lényeg vagy sok Ágácsó se élő. Ősöszönökön meghalt egy buzi alá a határban. Hát így van, hiába nézd. Hát most nézd az a buzi, a bolozodi. Nem hiszi el. Hát már a fő volt főső van, és azt mondta, a főső meghalt. Hát megint röhögné. Né, a forró buzi. Az anyádat, nem hiszi el. Nem hiszi el. Te vittál tejet, finom volt? Húzd meg a tejet. Szó, húzd meg a tejet, te fura. Jó? Jó, finom volt tej. Finom volt te, jó? A Tibi csoki finom? Csoki finom az Istennek a faszát. Ebben se lehet beszélni. Ez is hülye, ez is nem mondom. Megmondom, hogy az apja. Megmondom, hogy az apjának ne fél. A bolond fiat van, mint ma. Várjál majd nyomnak. Kiről van szó? A Zolira. Ki az a Zoli? Hát itt benne éppen olyan bolond, mint a másik. Ez se normális. Abnormális? Miért? Bemegyek, rólok neki, azt mondja, nincs semmi, mert kiabálta. Hát holnap megmondom az öregnek neki.